2,5 km hosszú a verseny, 500 méter szintemelkedéssel, Dömösről indul lentről, a Szentfakápolnától, és ide jön föl a prédikáló székre. Végig emelkedik, két helyen van nagyon rövid, ilyen kis pihentető rész, amúgy brutálisan emelkedik. A sziklákat gondolom élvezték a srácok, ott is készültek képek, majd az arcokon tükröződni fog, hogy mennyire volt vidám az a rész. Ez az. Húzzuk meg! Hajrá! Nem kell futni azért annyira. Senki nem nyomott ilyen tempót. Gyere, keményen, gyere. Ez kurva jó volt az. Meredek volt, mint az állat. Basszam meg. Készülni kellett volna. Futni kéne, akkor jobban megy.